súlyoznak ebben a korszakban, az a mantra jóga, vagyis Isten neveinek az éneklése. Lehet, hogy mindenki nagyon rohan, és annyi dolgunk van, és szanaszét jár az elménk, a gondolataink csaponganak, de mindenki le tud ülni egy 10 percre, vagy mindenki valamennyi időt tud azzal foglalkozni. Hát mi speciál ezt a mantrát ismételjük, vagy énekeljük, mikor, hogy Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Azt hiszem tulajdonképpen nagyon jó, hogy ezt mondta meg, világossá tette, hogy a fejekben általában a jóga egy olyasmi, magam is egyetemista koromban néha lejártam ide a Józsefvárosi Jogaklubba, itt van ez a 2 jogakönyv, ugye, amiben vannak különböző gyakorlatok, és az ember ugye hetente egyszer, kétszer, 3-szor, hogy van ideje, elmegy és végzi ezeket a gyakorlatokat, ugye, amik főként tulajdonképpen számomra olyannak tűntek, mint lassított torna gyakorlatok, lazító gyakorlatok, aminek a végén ugye volt, ha jól emlékszem vissza, egy 10 perces ellazulás, hogy figyeljük a légzésünket, légzésünknek ritmusát, ami alatt úgy, mint a pszichológia relaxáció módszeréhez hasonlóan ellazult az ember, aztán fölállt, frissnek érezte magát és ment tovább. Tehát a mindennapi ember fejében valahol a kétfajta jóga eléggé elválik egymástól. Az a kérdés, hogy ki miért kezd el jogázni. Ez itt a kérdés, hogy mire jó a jóga. Mire jó a jóga? Na most azt már hallottuk, hogy végső soron mire jó a jóga. Visszajutni, visszakapcsolni. Onnan kiindultunk, oda visszajussunk. Igen, nem, csak hogy közben itt kell élni. Tehát valamennyi időt itt kell élni. Itt kell, nem jó itt élni? Hogy? Nem jó itt élni? Úgy mondja, hogy itt kell élni. Dehogy nem. Hát ha jó van, nem itt kell élni. Tehát ebben a fizikai testben kell élni, és ez a folyamat, ahogy az úton vagyunk, lehet, hogy 70 évig tart, lehet, hogy 80, lehet, hogy 100 éven keresztül tart, és senki nem mentes attól, hogy a teste a születéstől elkezd haldokolni, tehát el fog jutni oda, hogy egyszer meg fog halni. Ez bármennyire szomorúan hangzik, ez egy tény, bár akinek szomorúan hangzik, és a lényeg az, hogy ameddig az úton vagyunk, addig jó lenne az úton járni, és nem az úton feküdni mozdulatlanul. Tehát ha valaki nem olyan szerencsés, hogy ma egészséges a teste, már eleve született betegségekkel, elváltozásokkal, tehát az is egy óriási gondot jelent számára, hogy nem törökülésbe, hanem egy fotelba ülve meditálni tudjon. Ha állandóan fáj a foga, ha egy vele született szervi problémája van, akkor azért eléggé nehéz minden ember számára, ezt azt hiszem, hogy beláthatjuk, azt, hogy a szellemi magaslatokba legyen. Tehát, igen, mégis egy picit meg kell állnom, és kicsit ellent kell mondanom. Ugye Pike azt mondta, hogy neki egy súlyemelő sérülésének a térd sérülését javította a jóga. Ön a klinikai halál állapotából, tehát egy fizikai, azt nem javította meg. Fizikai betegség után kezdett el jogázni. Az én fejemben, de mondom, én egy kívülálló fej vagyok, valahogy mégiscsak a testgyakorlás, a testünk edzése az, ami ebben segíthet. És ezeket a bizonyos gondolatokhoz és bizonyos testhelyzetek feltétlenül szükségesnek tűnnek az én laikus fejemnek. Hát persze, én is gyakorlatilag nem akartam csak nagyon sokáig magamnál tartani a szót, hogy miért kezdtem el jogázni. Azért, mert nem voltam 50 kiló. Nagyon gyenge voltam. Én voltam a leggyengébb a közösségekben, ahol voltam. És ez 13-14 éves korban bizony nagyon-nagyon nehéz elviselni, és ezen túl kerülni, akár szellemi szinteket is elérni, nem csak lelki, szellemi szinteket is, mert az embernek egy ilyen hátrány helyzete van, és amikor a jóga könyveket, amelyeket Magyarországon be lehetett szerezni, elolvastam, és eljutottam... Ezek a Delhi Víg... Szelvarázsa Jeszudián. Utána a Delhi meg a Víg Béla könyvéhez. Egyszer csak kezdtem orientálódni. Mindannyian orientálódunk mondjuk a 4 jóga valamelyikebe, bakték, gyána, karma, rádzsa jogába. Először orientálódunk, hogy aztán hol fogunk kikötni, azt nem lehet tudni. Nekem a szó ereje. Minden könyvet elolvastam, minden könyvben azt kapott meg, és ott álltam meg, hogy itt van valami olyan erő, olyan energia, amivel mindannyian rendelkezünk, független az izomerőnktől. A kezdet az természetesen az, hogy tudok-e lótuszba ülni, tudom-e forgatni a hasamat, hogy meg tudom-e fogni magam mögött a 2 kezemet, és így tovább. Ez izgalmas, és végül is, hát hogyha
ha járt jóga kurzusokra, Hát akkor... csak egy kicsit egy... Na jó, de hát ott is, hogy gyakorlatilag ugye az ember mindenki nézte a másikat, hogy most hogy hajlik a gerince. Önt ugye a Rák ellen az Emberért a Holnapért alapítvány ajánlotta ebbe a műsorban, mert ugye együtt dolgoznak már évek óta. Hogyan használható a jóga a rákgyógyításban, illetve használható? Hát közvetlenül a gyógyításban nyilvánvaló, hogy megkérdőjelezhető, de abban a tekintetben, hogy a rák megelőzése, tehát hogy a rák mennyire fordul elő, mi az annak a valószínűsége, hogy én azt a daganatfajtát megkapom. Abban az, hogy fit vagyok, az, hogy a szervezetem vitalitása sokkal magasabb színvonalon van, mint az átlagé, abban nagyon sokat segít. Ugyanis a jóga ilyen értelemben hasonlatos a rák kialakulásának a mondjuk úgy útjával, mégpedig hosszú ideig kell csinálni. Tehát nincs az, hogy egyhetes valamilyen kurzus, vagy egy hónapos kurzus, hanem egy életen keresztül kell végezni. Tehát én mindig egy fit állapotban vagyok, ha jogázom. Na most a daganatnál is az a probléma, hogy a daganat nagyon sokáig nem fáj, évekig van, de nem tudjuk. Na most nem mindegyik daganatra igaz ez természetesen. Tehát magyarul annak a valószínűsége, hogy az én szervezetem valahol defektus szenved, annak sokkal kisebb, hogyha a maximális erőállapotba tartom, a maximális vitalitásba tartom, mint annál, aki túlsúllyal küszködik, aki mozgásszegény környezetben van, aki stressz szelteli környezetben van. Az eredeti jogában egy fontossági sorrend van a kettő között. A test egy átmeneti képződmény, és mivel a nyugati világ általában a testet tekinti az önvalónak, az ember azt gondolja, hogy én a test vagyok. Ezért a jogából is hajlamosak vagyunk csak azt megnézni, vagy arra kíváncsinak lenni, ami a testtel kapcsolatos, mert azt gondoljuk, az hasznos. De mi történik a testtel? Ugye a test az valamikor megszületett, valamikor megöregszik, és meg fog halni. De a védák szerint mi magunk nem pusztulunk el a testtel együtt, hanem tovább élünk. És egy következő testben élünk tovább, és akármennyit jogáztunk itt, vagy akármennyi izmot fejlesztettünk ki, vagy akárhogy elmulasztottuk a betegségünket, a következő testbe megint jönni fog a betegség, megint jönni fog az öregség, és megint jönni fog a halál, és megint. Szóval emiatt a felfogás miatt helyezi a hangsúlyt a védikus irodalom a lélekre, a lelki fejlődésre, a szellemnek a tisztulására, mert a testet valóban karban kell tartani, mint egy eszközt, egy járműt, de mi az utasa vagyunk ennek a járműnek, a lélek, és ez a lélek életről életre fejlődhet egy magasabb szintre. És hogyha szerencsés, akkor egy élet alatt elérheti a szellemi fejlődésnek a tökéletes szintjét. És ez az jogának az igazi célja. Csak a nyugati látásmód csak arra kíváncsi, ugye egy Coca-Cola kultúrában élünk, itt csak az érték, ami a testnek örömet okoz, vagy testi szinten valami hasznot hajt, de a védák szerint ez nem örök haszon, mert a testtel együtt minden gazdagság, minden szépség el fog múlni. Az örök haszon az az, amit az ember a lelki oldalon nyer. Köszönöm szépen, mielőtt telefonálóink is bekapcsolódnak, azaz Magyarország beszélget, tartsunk egy kis szünetet, önök pedig maradjanak velünk. A titkolt vágyak törnek rád. Hívd fel Andreát! Ha bánt a lelki problémát. Hívd Andreát! Ha úgy érzed, hogy nincs tovább. Hívd fel Andreát! Ha nem tudod, hogy mit remél, mit ne csinálj, mit tegyél, vár egy jó barát. Hívd fel, hívd Andreát! Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Folytatjuk jóga műsorunkat. Ugye az első résznél ott hagytuk abba, hogy azt mondták, ugye, hogy a nyugati ember főként azt akarja a jogától, hogy szebb legyen, fittebb legyen, egészségesebb legyen, szexuális képességeit megjavítsa, tehát valójában a testet akarja a jogától. Na és akkor pontosan ez a dilemma, amit itt István az előbb elmondott, az végül is